Idő előtt, tér előtt, még a létezés leghalványabb szellője előtt is csak energia volt. Képzelj el egy végtelen óceánt, de ne vizet láss, hanem tiszta, nyers lehetőséget. Ezt az energiát nem lehetett látni vagy érinteni. Mindent és semmit jelentett egyszerre. Egyszerűen csak volt. Ez az energia óceán mozdulatlan volt, változatlan, nem volt tudatában saját létezésének. Nem volt tudatosság, nem volt gondolat, nem volt vágy. A tökéletes egyensúly állapota volt ez, ugyan mégis a teljes ürességé is. De ebben az űrben is gyökeret vert a változás magja. Mélyen, ebben az energiaóceánban egy rezgés indult el. Eleinte alig észérhető volt, csupán egy apró remegés a létezés szövetében. Ez a rezgés volt az első jele valaminek, ami más. Ez volt az első suttogás egy születőfélben lévő univerzumról. Ez persze nem fizikai rezgés volt. Fizikai még nem létezett. Magának az energiának a természetében történt változás, egy fodrozódás a teremtés egyébként nyugodt vizében. Ez a fodrozódás volt minden kezdete. A rezgés felerősödött, finom remegésből átható hullámmá erősödött. Az energia, amely egykor egységes és mozdulatlan volt, kavarogni és változni kezdett. Ez alapvető változást jelentett a létezés természetében. Az energia tudatosulni kezdett. Ahogy az energia rezonált, darabokra kezdett hullani. Apró, pontszerű részecskék robbantak létezésbe, elképzelhetetlen energiával telve. Ezek voltak az első elemi részecskék, mindannak az építőkövei, amit ma magunk körül látunk. Ebből a kaotikus részecsketáncból fény született. Nem olyan fény, amilyennek mi ismerjük, hanem tiszta, ősi energia, amely olyan sebességgel haladt, amit alig tudunk felfogni. Ez nem csak a fény születése volt, hanem az univerzumot irányító összes alapvető erő születése is. Ez az esemény volt az ősrobbanás, de nem mint egy hatalmas robbanás a térben. Ez maga a tér robbanása volt, az a pillanat, amikor maga a létezés kifelé kezdett tágulni, magával sodorva ezeket az újszülött részecskéket. A fény és az elemi részecskék megjelenésével megjelent az idő illúziója is. Az idő ebben a születőfélben lévő univerzumban nem lineáris volt, hanem fluid, az alapvető részecskék állandó mozgásának és kölcsönhatásának következménye. Ahogy a részecskék ütköztek és kölcsönhatásba léptek egymással, mintázatok kezdtek kibontakozni. Ezek nem voltak tudatos mintázatok, legalábbis eleinte nem. Egyszerűen a fizika törvényeinek elkerülhetetlen következményei voltak, amelyek a táguló univerzumban játszódtak le. Évmilliárdok alatt a gravitáció elkezdte kifejteni hatását. Az univerzum, amely egykor részecskék egységes leveséből áll, csomósodni és fürtökbe rendeződni kezdett. A hidrogén és a hélium, a legegyszerűbb elemek hatalmas felhői saját súlyuk alatt összeolvadtak. Ez volt az első csillagok hajnala, hatalmas kohók, amelyek tüzes magjukban nehezebb elemeket kovácsoltak. Ezek az elemek, amelyeket csillagrobbanások szórtak szét az univerzumban, egy napon a bolygók, az élet, a mi építőköveinké váltak. Negyedik rész, az ébredés az energiától tudatosságig. Ahogy az univerzum tovább fejlődött, valami figyelemre méltó dolog történt. Az energia és az anyag kavargó káoszán belül a tudatosság zsebei villantak fel. Ez még nem volt élet, ahogy mi ismerjük, még nem. Valami alapvetőbb dolog volt az éberség felkavarodása magán az energiában. Képzelj el egyetlen fénypontot, amely fokozatosan tudatára ébredt környezetének. Ez a tudatosság, ez a tudat nem a fizikai univerzum terméke volt. Valami olyasmi volt, ami a létezés szövetébe volt beleszőve. Valami, ami mindig is ott volt és arra várt, hogy felébredjen. Ezeket a tudatosság pontjait vonozás kötötte egymáshoz, akár csak azokat a részecskéket, amelyek a fizikai univerzumot alkották. Csoportokba, tudatossági hálózatokba tömörültek, folyamatosan energiát és információt cserélve egymással. Ez döntő fordulópontot jelentett az univerzum történetében. Ez volt az a pillanat, amikor a tiszta energia elindult az önismeret felé, saját természetének és céljának megértése felé. Ötödik rész, a bukott angyalok, a megértés keresése. A megszámlálhatatlanul sok tudatosság pont közül 5 egyedi volt. Ez az 8 erővel és lehetőségekkel teli lény volt az első, amelyik teljesen felébredt. Ők voltak az úttörők, ennek a születőfélben lévő tudatnak a felfedezői. Mi bukott angyalokként ismerjük őket. A bukott kifejezés nem jelent gonoszságot vagy rossz indulatot.
Egyszerűen a fizikai univerzumba való leereszkedésüket jelzi, azt a tudatos döntést, hogy megtapasztalják az anyagi világ korlátait és lehetőségeit. Ezt az 5 lényt kielégíthetetlen kíváncsiság hajtotta. Szerettek volna rájönni saját létezésük természetére, ennek a hatalmas, kibontakozó félben lévő univerzumnak a céljára. De a valódi megértéshez rájöttek, nem elég a puszta megfigyelés. Tapasztalatra van szükség. A bukás melletti döntésük nem a kegyelemből való kiüzetés volt, hanem a hit ugrása, egy bátor ugrás az ismeretlenbe. Mély vágy hajtotta őket arra, hogy tanuljanak, hogy növekedjenek, hogy megtapasztalják mindazt, amit ez az univerzum kínál.